Sziasztok, itt Eder, és itt van velem Rápam 2. Köszönj! Sziasztok! Ez az új csatornánk, amit végül is úgy csináltunk, hogy Minecraft videókat fogunk rá feltölteni. Az első egy kaland map, amelyben... Igen. Amit mi Igen, tehát készítettünk. amit mi készítettünk. Ö, Igen. És akkor itt van egy mapot készített Sapi 1 és Eder Tables. Szabályok, ne üss ki blokkokat, és ha meg van engedve. Igen. Csak az egyik út barátságos, nincs visszaút. Szarút, annál is szarabb. Én megyek a szarúton. Még megyek is annál is szarabbul. Szoptad, mindkét út ugyanoda vezet, jó, rendben van. Igen. Szóval ez egy ilyen... Szóval végig kell ugrálni, és figyelni kell mindenképpen, hogy a társadalmat ne essen le, mert tehát igen, mivel a számot... Igen, tehát példa erre. Tehát így, ezt ne csináljátok. Hagyjál meg. Na, szóval tényleg ezt ne csináljátok. Istenem! Én is leestem. Rajtam nincsen páncél. Rajtam sincs, ez Sapi most már van. Szóval ezt ne csináljátok, mindenképp szükségetek ezt a társadalmat. Igen, és akkor... Ragyj meg! Na. Igen. Szóval itt végig kell ugrálni, és nagyon laggolok természetesen. Jaj. Lemegy. Na szóval eddig én itt végig ugrálgatok, végül agy kegyelmesen csak így lemegy. Igen, mert ő megteheti. Ő Sapi? Nem veszem teljesen. Nem jön a páncéladagolóból. Leszarom. Na. Igen. Ja. Viszem el. Na. Na, mindegy, ez már végleges lesz, azt leszarom, na. Igen. Végén már megláthatjátok a bakikat. Igen, szóval 600 000. Nem fogjuk el. Nem hiszem, hogy nem tudok felmenni. Jó. Még ez nem, na szóval ez nem lesz jó. Még egy rohadt szaró. Még egy próbálkozásunk lesz, szóval fogtok egy nyilat, azt lelövitek Edert a picsába. Igazából azt a rohadt büdös kurva képet előre zúztak a kurva anyjukba, lepasszáltak a fákjákat egyben, megpasszáltak itt Edert. Hálba dobtak egy itt ilyent a kurva élet. Mi ez? A faszom. Te bementél a gyémánt raktárba? Igen. A kurva! Várj, pill. Fogyasznom kell. Hú, Eder. Csípne meg az Eder. Itt vagy én el? Itt vagyok. Na azért. Sziasztok, itt Eder, és itt van velünk Rápam 2. Avagy Sapi. Sziasztok. Igen. És... Igen. És akkor itt van, hogy ezt a mapot mi készítettünk. Egy kalandmap. Ezt fogjuk kijátszani. Igen. Akkor kezdjük is el. Szabályok. Ne üss ki blokkokat, csak meg van engedve. Csak az egyik út barátságos, nincs visszaút. Annál is szarabb, szarút. Na melyik? Én a szarútba megyek. Én mondjuk az annál is szarabb útba. A kurva életbe. Na mindegy, itt az szokott lenni, hogy szoptad, itt ugyanoda vezet. De ez hol tűnt amúgy? Nem tudom, széttört. Jó, újra felmásom a meppe. No, Istenem, nem Szar. ez olyan szar. Hogy Szar van ez a mepp. videósok? Hm? Többi videós az hogy
Köszönjél már. Na, hát nem tudom, ez most nem vicces. Na, sziasztok, itt Eder, és itt van... Még nem megy. Nem hiszem el. Hú, széttörvesz. Sziasztok, itt Eder. Írtam el, várj. Ah. Sziasztok, itt Eder, és itt van velem Rá 2. Na, sziasztok. És mai napon egy kalandnapot fogunk játszani, amelyet mi készítettünk. És... Mit készítettünk? A kurva élet. Komolyan nem tudok felvenni egy videót. Ütökes. Figyeld, lebeg a kép. Nem érdekel, hogy lebeg. Adok neked cuccokat, várjál. Na, 3, 2, A képbe be lehet tenni a táblát. érdekelsz. Na, 3, 2. Sziasztok, itt Eder, Tables, és mai napom itt van velem Rápa 2. Mai napon itt van velem röpot. Várjál. Előről. Mai napon itt van velem röpot. Sziasztok, itt Eder, és itt van velem Rápám 2, ismertem néven Sapi. Köszönj. Sziasztok. És mai napon egy kalandnapot fogunk kijátszani. Amit még készítettünk igazából. Ide kattintva megkaphatjátok az alapcuccokat, aztán kommentálni, ide Igen. kattintatok egyet. Szabályok. Nem is kiblokkokat, csak ha meg van engedve. És... Szóval, Igen. hogy barátságos, nincs visszaút. Igen. És akkor... Szarabút. Annál is szarabb út. Én Megyek az annál. annál... Mindegy, akkor megyek a szarút. Én meg a szarú... Vagy igen, annál is szarabb úton. Szoptad, mindkét út ugyanoda vezetett. Vezet. Jó, és akkor... És akkor előzzük le Edert. Basszus! Ez megdöglik! Na, mindegy, szóval Eder is mindjárt jön. Igen. Ide tépész, jobban mondva, és végig utálunk ezekon a kis fosokon. Szóval... De miért esek le? Szóval... Ezt komolyan mondom. Nem bírjuk. Olyan nehéz a pálya. Vagy saját kalandmapunk. Tudjuk kijátszani. Mi a faszom? De komolyan mondom. Mi vagy? Hm? Ez megjött a só, és nem tudjuk tovább. Na, kezdjük újra, és tényleg... Sziasztok, itt Reálpámt 2, és itt van velem Edertőbönz is. Sziasztok, és mai napom egy kalandnapot fogok játszani, amelyben végül is ezt a kalandnapot mi készítettünk, és szeretnék bemutatni, a leírásban letölthetitek, és akkor kezdjük. Igen, kezdjük is el. Igen, elkezdhetjük. Igen. Szóval, ha itt kattingattok, megnyomjátok azt a gombot, akkor ki fog jönni az alapcucc, és Igen. már megtettük. Igen. És akkor itt talán ilyen alapcuccok vannak. Csak az egyik úgy barátságos, nincs is. Meg! Szabályok, nem is kiblokkokat, meg van engedve. Igen. Bassz! Hány baki van? Na, előre. Mi van? Na.
Na, bazd. Sziasztok, itt Eder, és itt van velem Sapi 1, aki... Sziasztok. És mi a fasz van? Nem tudom. Na, várjál. Na, sziasztok, itt Rápánt 2, és itt van velem Edertéből is. Sziasztok! A mai napon egy adventure mapet fogunk kijátszani, amelyet igazából mi készítettünk. Igen. Nem tudom, hogy vicces, na mindegy. Igen, de ez egyáltalán nem vicces. Szóval. Na, sziasztok, itt Eder, és itt van velem Sapi 1, aki ismertebb néven Rápám 2. Köszönj! Sziasztok. És a mai napom egy kaland mapet szeretném nektek bemutatni. Amit igazából mi készítettünk Edertéből. Na, vágjuk is bele szerint. Neves. Ne! Megbaszlak. Jaj, még megy a videó. Hagyd is! Sziasztok, itt Rápánt 2 és Edertéből, és ez egy ilyen kis adventure map. Ja, Nem majd köszönj! várjál, akkor én mondom, te köszönsz, én mondom, hogy ez az adventure map, és te ezeket így felolvas. Tudod, jól írva, hogy szemfi. És akkor te meg olvasod a táblákat, jó? Meg így köszönök minden szarság. Jó. Meg hogy megmondtam, hogyha ide passzol egyet, akkor jönnek a cuccok. Ja, jó. Ja, még ment a videó! Jó, az jó lesz, ott azt hagyjuk ott. Ja. Basz meg. Na, Olyan, na, adminosoknak kellene, igen, adminos legyünk. sziasztok, itt Rápánt 2, és itt van velem Edertéből is. Sziasztok! És ma Igen. egy Ez nem hiszem el. Sziasztok! Itt Én köszönöm! most mindenki elszúrni. Mehet. Na, 3. Sziasztok, itt. És nélkül. Na. Megy is, megy. Várjál, Na, basz meg! Hány baki van amúgy? Nagyon sok. Képet Na. ne tegyük alá. Az meg! Előbb indított a ló. Sziasztok, itt Rápánt 2 és Edertéből. Sziasztok! Jó. Ez egy Minecraft Adventure Map. Igen, amit mi készítettünk, és Igen. szeretnék bemutatni a... Mindegy. Szóval
Követek? A táblát. A Nem baj. tábla. Szedd ki. Na, De ez nem jó. kezdjük újra. Jó, nem is vettem. Szemszme. Sziasztok, itt Rápánt 2, és itt van velem Edertébez is. Ismertebb néven Eder, igen. Sziasztok. Igen. Szóval, ez most nem egy Sony Vegas-os tutoriál lesz, ez egy egyszerű Minecraft-es videó. Igen, Mondjuk- mivel erre a csatornára még nem töltöttük. Igaz. Na mindegy. Nem. Igen, szóval erre a csatornára még nem töltöttünk fel semmit. Ez az első videónk. És azt szeretnénk bemutatni, hogy nem. Na, szóval... Na. Ez egy adventure van, hogy mi készítettünk, basz meg is, megmondjátok ezt a kibaszott gombot, akkor ez a kibaszott sok cucca. Életben leküldje. Nem bírunk egy videót felvenni. Kurva. Mert ebből csak ki lehet. Amúgy én letöröltem az összeset. De megölt. Meg is foglak, még többször is. Nem. Na jó, hanem most az egyszer most komoly leszek, jó? Jó. Adminos. Mondj. Sziasztok, itt Eder, és itt van velem még Sapi, egy ismertebb néven Rá.2, és mai napon egy kalandmapot fogunk végigjátszani, amelyet igazából mi készítettünk, és elárulom nektek, hogy 20-szorra veszük újra a videót, de ezt csak mondjuk. Majd talán fenn lesz egy videó a bakikról. Na szóval, Igen, igen, ezt is elrontjuk, igen, na. Térjünk a jövőre, igen. Alapfelszerelés, és akkor itt... Soljál már! Vágta, fejbe váglak. Nem bírom kibírni. Nem tudtam megszólalni. Kurva életben. Na, kezdjük előről. 3. 2. Vele leállítom. Sziasztok, itt Eder, és a mai napom egy kalandmapot fogunk végigjátszani, amelyet tulajdonképpen mi készítettünk. És még itt van velem Rálpamp 2, ismertebb néven Sapi 1. Köszönjük Igen. szépen! Sziasztok, itt Rápánt 2 vagy Sapi, hogy tetszik. Igen, és akkor itt van, hogy a mapot készített Sapi is, és akkor itt van, hogy szabályok, ne is kiblokkogat, csak akkor meg van engedve, jó. Alapfelszerelés, igen. Ja, igen, és akkor itt lehet, megnyomogatod ezt a gombot, és akkor itt kérhetsz alapfelszerelés, akkor azt felveszed magadra, szép. Amúgy tényleg olyan alap, így full enchantos máncel. Igen, itt igen. Szóval magatokra veszitek a cuccot. Protection 4. Igen, és akkor ne is ki blokkokat, csak meg van engedve, ezt meg felolvasom, mindegy. Na, csak az egyik út barátságos, nincs visszaút. Annál is szarabb, szarút. Na, Mindig az annál is szarabb úton. Hát ezt olvassátok el ki. Két út. Jó, Eder felolvassa. Mindkét út ugyanoda vezet, igen. Bazd meg! Nem nyomtam meg az F2-t. Mi? Nem nyomtam meg az F2-t. Mi ezt miért kell megnyomni? Az veszi nekem a videót. Egyszer jól kezdtük. Komolyan, de... Hogy rohadja meg. Bocsi. Sziasztok, itt Eder, és itt van velem Sapi 1, ismertebb néven Rápam 2, és a mai napon ki fogunk játszani egy adventure mappet, amiket igazából mi készítettünk, úgyhogy minden... Akkor itt van, hogy a mapot kész, Sapi és Edertéből, igen, és akkor rámentek, hogy itt van alapfelszerelés, először itt kezdtétek, és akkor itt felveszünk az alapfelszerelést, az enyém az egész, és akkor... A másnak ne adjatok egy darabot, csak főleg ne Edertéből. És akkor fogjátok a kardot, és így megütitek a társatokat. Most komolyan, szóval. No.
Szabályok, nem is ki blokkokat, csak ha meg van engedve, hát rohadtul nincs. Csak az egyik út barátságos, nincs visszaút. Szarút. Annál is szarabb út. Én az annál is szarabba Én mennék. a szarúton megyek. Szoptad? Mindkét út ugyanoda vezet. Szóval ennyi. Igen. Igen, és akkor itt fel kell jumpolni. Jumping, 40 FPS. Igen, leestem. Hát igen, ez erre jellemző. A franc vegye meg. Jumpolgatni kell. Hol tűnt az anyagtábla? Nem, ja, itt van. Leestem az utolsónál. Kurva élem. Én is. Na, ezt újra kell vennünk szerintem. Kiért? Nem hallottad, hogy káromkodtunk? Jaj. Nem mindegy. Mit érdekel? Na. Nem tesz YouTube-on az kész. És fogjuk, és amikor már elértünk idáig, ki kell vennünk a dobozból egy nyilat. Igen. Le kell lövöldözni, ez a lényeg. Tehát most itt, ahogy jön, lövdössétek nyugodtan, ez a lényeg a metlen. Más nem is értem. Így lövdössétek, csak addig, amíg meg nem volt. Féljetem a. Hagyjál meg. Na, vegyük újra. Jó, mind. Elbaszkodom a cuccaimat, jó? De most tényleg, csinálj már normálisan. Jó, de akkor berakom újra a mappet, mindent előről kezdünk, jó? Jó, berakod újra minden előről, kész. Azt minden. Na, lárzom. Köszönöm. Hallod? Na, kezdjük. Csinálunk egy ilyen bakit. Hát így belőle. Majd. Ebből már 10 perces baki lesz. Na, kezdjük újra. Sziasztok, itt Eder, és itt van velem Sapi 1, ismertem néven Rápám 2. Az meg még nézem a bakikat. Vissza el. Sziasztok, itt Eder, és itt van velem Sapi 1, ismertem néven Rápám. Szóval, egy ilyen kis adventure mappel készültünk nektek mára. Igen. És, mint láthatjátok, itt van, hogy mapot kész, Sapi és Eder Sapi és Eder igen. De Szabályok Szóval- nem blokkokat, csak a megvan engedve jó. jó, de hát takarodjál már vissza vele felvenni az alapfelszereléseket a kurva életbe. Ezt kezdjük újra. Tudod hány baki? Sziasztok, itt Eder, és itt van velünk, illetve velem Sapi 1. Ismerted néven rá. Kiütötte a táblát, a kurva! Ezt nem hiszem el. Sziasztok, itt Eder, és itt van velem Rápám 2. Ismertem néven Sapi. Igen, és még ismertem néven Expert Gamer. Aha. Igen. Újra. Újra? Aha. Ne mondd ezt, mert annyira ciki. Miért? Mert expert gamer nem én vagyok, ami... Újra várja. Sziasztok, itt Eder, és itt van velem Sapi 1. Ismerted néven Realpam 2. Az Expert Game. Igen. Sziasztok! Kiszöktünk a mapból, hello! A rossz helyen spamol, töld be ezt a két munkot. Istenem, vegyük már normálisan, na.
olyan vicces. Na, Törő. sziasztok! Itt Eder, illetve Eder Tables a hivatalos nevem, de igen, szóval Eder, és itt van még Real Pump 2, Aki Sapi igen, egy becenéven néven fut. ismert. Igen. Na szóval, ez egy kis adventure map tőlünk. Mi készítettük. Igen, És itt vannak a készítők, igen, és igen, na. szóval meg kéne szerezni valami felszerelést. Ezt a gomb nyomogatásával. Nem tudsz ezt te. Hülye vagy te. Na. Igen. Ne nevessé már. Na jó, akkor kezdjük el. Szabályok, nem is ki blokkokat, ha csak ha meg van engedve. A kurva életbe. Sziasztok, itt Rápánt 2, és itt van velem sajnos az RT-ből is. És igen. ez egy adventure map, amit igazából mi készítettünk. A leírásban megtalálható majd a link. Jaj. Gratulálok. Szóval ezt kezdjük újra. Jó. Elnevetted magad. De várj akkor újra. Na. Sziasztok. Itt egy kibaszott nevető kurva Ederti. Verem. Ezt ilyen bakinak feltennénk. Tegyük fel Bakinak. Széttörj a pufám. Sziasztok, itt Sapi. És itt van velünk Eder Tables is, aki majdnem megszólalt. Isten. Tehát ez nem igaz, hogy miért kell. Nem bírom ki, hogy... Nem lehet kibírni. Várja. Sziasztok, itt Rápánt 2 vagy Sapi, vagy tetszik. És itt van velünk. Eder Tables. Igen. És inkább Eder. Tehát nem Eder tábla. Igen. Igen, ez fontos. És A Sapinak nagyon hangos volt a hangja egy ideig. hála Istennek. Igen. Szóval csináltunk egy új csatornát, aminek az a neve, hogy MC Creeper Friends, mivel ugye igen, tehát szeretjük a creeperöket, és aki az Endermanokat szereti, azt letiltjuk, ennyi. És kibannaljuk, csak mondjam meg a nevét, aztán... Itzeban, ip. Itt ebben. Aztán kivettem azt a plugin. Most nem kéne előre kezdeni, hall? Olyan hülyeség lett. De nem, most poén. Nem. Poén, ha van benne egy baki. Mindenki nevet ezen, remélem. Hát... Egy valaki nem. Tudod ki. Jaj, A telefonod. mármint a vezetékes telefon. Jó, anyám felvette, na, itt vagyok. Videó közben megmondta. Mindegy. Szerintem inkább most csináljunk először egy videót, ne csináljunk egy hülye bemutatót. Jó, csináljunk egy Minecraftot. Csináljuk egy Minecraftot, hall. Amúgy most jobban hallasz? Mindig is Sokkal. jól hallottam. Én sose hallottam jól meg. Hát igen, mert egész nap röfögsz, mint egy disznó.
Bandicam-et felrakom. Most töltöttem le a... Tudod, hogy még megy? Hm? Még megy a videó. Na nem mesélj! Sziasztok! Itt Eder Tables, és Kezdjük előről. dehogy kell ezt előre kezdeni. Na, De kell, na. nem kell. Állítsd